Sziasztok! Kell egy kicsit bekevernem földet, mert ma paprikát szeretnék átültetni, pikírozni, ahogy szokták nevezni, és ehhez bekeverek most komposztot kerti talajba. Már van egy kis perlit is itt benne, és ezt fogom felhasználni a pikírozott paprikának alaptalajnak. Ebbe körülbelül, hát nem tudom, hogy fele-fele arányba komposzt és kerti talaj, és ez lesz a növényelmének a következő nevelő közege. Látjátok, nagyon-nagyon puha, porhanyós, ezt nagyon sokszor már átdolgoztam, így ahogy van, megy bele, természetesen átrostálás után a cserébe, hogy ne maradjanak ilyen nagyobb gumók benne. Az előbb láttátok, hogy átforgattam a földet, ide is készítettem egy keveset, igazából van egy fél tucat cserébe föld itt, és most az lesz a feladatunk, hogy ezeket a nagy paprikákat, meg ezeket a nagyobb bacska csiliket átültessem. Látszódik, hogy hát ez a kosszarhú, ez a fehér özön jóval-jóval nagyobbak, mint a csili paprikák. Ez két dolognak is köszönhető. Egyrészt a csili paprikáknak még így is jóval nagyobb a hőigénye, mint a sima, normális paprikáknak. Másrészt hát ezeknek a kelési aránya nem volt olyan jó, mint ahogy szerettem volna. Hát maradjunk annyiba, hogy ez így sikerült. Most lesz az a feladat, hogy egy rész ilyen kerti talaj komposzt keveréket elkezdünk beletenni ebbe a cserébe, és megpróbáljuk a sziklevelénél fogva kihúzni ezt a paprikát. Próbálom nektek mutatni, látjátok, azért viszonylag szép gyökérzete van, szóval annyira nem féltem ezt a növényt, és továbbra is a sziklevélnél fogva feltöltöm földdel ezt a kicsivel nagyobb, 10 cm kicsivel nagyobb cserepet. Nem nagyon nyomorgatom meg, egyszerűen csak így belehelyezem, utána meg átrakom ide ebbe a vízbe, hogy kicsit felszívja magát. Már keletkezett is egy következő cserepem, és már a következő növényt hozom is. Látjátok, továbbra is a levelét fogom, nem a szárát, hogy nehogy véletlenül megsérüljön. Kicsit elegyengetem neki a földet, és töltöm fel. Mindegyiknél igyekszek így eljárni. Majd a víz úgyis összetömöríti annyira a földet, hogy szebb legyen. Meg jobban nézzen ki, valószínűleg kicsit meg fog süllyedni, el fogja önmagát ezt rendezni. Kicsit többet rakok bele, mert meg akarom mutatni a csillinél, ugyanúgy járok el, ez viszont kicsi palánta, de ugyanúgy járunk el, mint a nagyobb paprikáknál. Próbáljuk úgy kivenni a földből, hogy a gyökérzete meglegyen. Látjátok, legalább kétszer akkora gyökérzete, mint maga a növény. Ezért mondtam azt nektek, amikor a földes videót csináltam, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy milyen földbe rakjuk a növényt, mert hogyha nagyon tápanyagdús az a föld, akkor nem fog rendes gyökérzetet ereszteni. Ezért kicsit kínozzuk, és nem a legjobb minőségű földet kapja. És látjátok, ugyanúgy belehelyeztem ebbe a nagy cserébe, és megy a vízbe. Nincs vele semmi probléma, mert jól fogja viselni ezt az átültetést. Nem azt mondom, hogy nem veszi észre, de mivel hasonló földből került ki, ezért kevésbé fog hisztizni nekem ezen az átültetésen. Amire nagyon-nagyon figyelek, hogy tényleg nem a levélzetét fogom, hanem ezt a kis sziklevelet, hogy magát, a növényt ne sértsen meg. Itt is azt tudom csak mondani, hogy nézzétek, gyönyörű gyökérzet, kétszer akkora, mint maga a növény, belehelyezem középre, és utána betakarom. Most először alulról fogom feltölteni nedvességgel, és ha végeztem,
addigra azért jól meg fogják magukat szívni ebbe a cserébe, akkor meg fölülről meg fogom locsolni. Most ezt az egészet meg kell csinálnom, és utána a végén megmutatom az eredményt. Na, egy jó részével is készültem, és behelyeztem ide a zellerek, a paradicsomok, a fűszernövények közé, plusz ott van egy sárgalap, mert láttam némi rágásnyomot a leveleken, és mindenféle problémát megelőzendő, gondoltam, kirakok egy sárgalapot. Ez még egy üvegházba is ajánlott. Ennyi volt ez a paprika átültetés, mindenkinek jó kertészkedést, sziasztok!